Sziasztok! Szeretettel köszöntök minden kedves Campus Rádió hallgatót. Ez az Univitalisnak a második adása, én pedig Ránk Robi vagyok. A mai adásban is a múltkorihoz megszokott módon két vendégem van. Ők Puskás Cseperke és Vilányi Vilém. Sziasztok! Sziasztok! Mind a ketten az Univitalis edzésein tartottak már edzést, mind a ketten nagyon közkedvelt edzők, és velük fogok ma beszélgetni. Először is Vilányi Vivel szeretnék beszélgetni. Vili, mesélj egy kicsit a sportkarrieredről, a múltadról, és illetve, hogy kötődsz ez az egész Univitalishoz. 1998 óta versenyszerűen táncolok, még mindig folytatom, és mindig nyomom keményen az edzéseket a fitness mellett. 2010-ben kértek fel, hogy legyek edző, egy újonnan nyílt fitnessterem élén voltam. Aztán eljöttem a Sasokba, és akkor Sasokba találtatok meg. Ja, és milyen edzést tartottál kezdetben? Kezdetben csak spin racinget tartottam, aztán rá egy-két hónapra kezdtem a sima alakformáló aerobikot, aztán áttértem a kickbox aerobikra, mert régebben már küzdősportos edzéseken is részt vettem. Azt szeretném kérdezni tőled, Vivi, hogy ezekről a sportokról mesélj nekünk valamit, hogy mi kell ahhoz, hogy valaki spinningeljen, kell hozzá valami előképzettség, esetleg kiknek tud ajánlani? Nem, semmi előképzettség nem kell, mivel ez egy teljesen alapóra, nem koreografáltam egyáltalán őket, hogy az újonnan bejött vendégek is meg tudják csinálni. A spinninget azért ajánlanám, mert túlsúlyos emberek is szívesen jönnek és sportolnak. Szívesen sportolnak, mert 3 ponton van a feltámasztás a biciklin, tehát teljesen ízületkímélő. Ugye egy a pedál, egy a kar, és egy pedig az ülés, ahol ülsz. És mesélj nekem arról, hogy tehát, hogyha én elmegyek egy ilyen spinning edzésre, akkor hogy néz ki maga az edzés? Tehát bemegyünk, felülünk a biciklire, és egy óra múlva leszállunk, vagy hogyan épül fel? Nem, ez úgy épül fel, hogy először is segítek mindenkinek beállítani a bicikliét. Aztán másodszor felül a biciklire, minden jó, elkezd tekerni, megmutatom neki az ellenállást, hogy tud megállni a biciklivel, hogyha véletlenül kijön a lába a klipsből. Ez azt jelenti, hogy egy ilyen biciklivel lehet állítani az erősséget, hogy gyorsabban tudjuk tekerni, nehezebb, mint ha mennénk föl, emelkedni meg lefele? Igen, hát erről szól a spinning edzés, vagy a spin racing, mert én spin racinget tartok. Mivel tér el a két edzés? Most mondod, hogy van spinning, igen. Spin racing. A spinning az annyiban tér el, hogy ott csak tekernek. A spin racinggel pedig karral is dolgozunk keményebben. De hogyan? Mit kell? Szallaggal, súlyzóval, fekvőtámaszokkal. Biciklizés közben? Igen, biciklizés közben. Jaha. És mi van akkor, egy teljesen kezdő ember beáll egy olyan csapatba, ahol már szinte mindenki profi, fogja tudni tartani a lépést velük? Valószínűleg persze természetesen nem. Nem tudja úgy végignyomni az órát, mint a haladó csoport, de vannak olyan részek, vannak pihenők, amikor leülünk, iszunk egyet, mindenki fúj egyet, aztán utána... Mennyi idő kell ahhoz, hogy így belerázani egy hétköznapi ember egy ilyen spinning edzésbe? Hát változó. Attól függ, hogy milyen sportmúlttal rendelkezik, vagy egyáltalán rendelkezik-e sportmúlttal. Hány edzést javasolsz egy héten? Minimum 2 edzés. Ez akármilyen sportban, akármivel minimum 2 edzés. Köszönöm szépen. És mesélj most nekem erről a másik sportágról, a kickbox aerobikról. A kickbox aerobik az alakformáló aerobiknak a kicsit továbbfejlesztett változata. Küzdősportos elemeket teszünk bele. Minden ütésen átmegyünk, minden rugáson átmegyünk, és így is a kezdők is bejöhetnek. És technikailag ez az edzés, ez úgy néz ki, mint egy küzdősport óra, hogy csak annyi, hogy nem egymás kifalik az emberek, hanem a levegőbe ütnek, ilyen árnyékbox jellegű? Igen, így van. Ez a kickbox aerobik, amiről most te beszélsz, amikor csak a levegőbe ütünk és rugunk. A fitbox az annyiban tér el, hogy bokzsákot ütjük és rúgjuk. Melyik a nehezebb?
Hát ez jó kérdés. Én arra emlékszem, hogy kipróbáltam mind a két ilyen edzéstípust. Fitboxnál én jobban elfáradtam, úgy emlékszem. És ott az a meleg kesztyű is, ami elég nehéz elviselni. És ezek az órák hogy épülnek föl? Meséld a hallgatóknak, hogy van egy bemelegítés, mondom erősítés része is van neki. A kickbox aerobikkal kezdeném, bemelegítünk olyan 7-10 perc körülbelül, ami a bemelegítés, ezek sima aerobik lépések, semmi nincsen variálva, aztán elkezdünk egy kicsit ütni, aztán rúgni, minden ütésen és minden rúgáson itt is átmegyünk, ezeket egy kicsit kombináljuk, nem túlságosan, maximum 4 ütés vagy rúgás kombinációt teszek össze nekik, attól függ, hogy mennyire haladó a csoport. Aztán körülbelül negyed óra, 20 perc a végén, ami erősítés. Ez az én kedvenc részem. Igen, a fiúknak általában a szomb és a hasa, meg a popsi, természetesen a lányoknak is. Hogyha több fiú van, akkor szoktam még fekvőtámaszokat is csináltatni velük, tehát teljesen megmozgatja az egész testet. Csepelke, te már vettél részt ilyen típusú edzésen? Próbáltad ezeket a sportokat már? Igen, próbáltam a Vivinek mind a 2 boxóráját, de a kickbox aerobik jobban tetszett, mert ott nem kell ütni zsákot, meg semmi ilyesmit, és sokkal lányosabb, mint a másik. Mennyire érezted ezt fárasztónak? Sokkal fárasztóbb, mint egy alapformáló aerobik, mert teljesen más izmokat mozgat meg, és sokkal hatásosabb szerintem. Ez így van, amúgy ki is van mutatva a felmérésekből, hogy egy alapformáló aerobikot sokkal jobban meghaladja a kickbox aerobiknak a zsírégetési szintje, ugyanígy a fitboxsal is. Mondhatjuk akkor ezt, hogy ez jobban fiús sport, mint esetleg egy alapformáló aerobik? Nem, egyáltalán nem. A kickbox aerobik az lányos is és fiús is, a fitboxra viszont több fiú is jár már. A fitbox pedig, amit nem mondtam el, hogy hogyan épül fel, az óra itt egy teljesen kickbox aerobik, vagyis egy küzdősportos aerobik órán vesztek részt. Körbefutással kezdődik, tehát nem is egy ilyen aerobikos alaplépésekkel, hanem körbefutunk, és akkor itt megy az árnyékbox a bemelegítés közben. Aztán kesztyűt húzunk, és akkor megy a zsáknak a püfölése. Nagyon érdekesnek hangzik, amit elmondtál. Hogy lehet téged megtalálni? Én a Pécsi Sasok Mozgás Központban tartok órákat, a kickbox aerobikot és a fitboxot. Kickbox aerobikot szerdán 17:30-tól, fitboxot pedig hétfőn 17:30-tól és csütörtökön 19:30-tól. Spin racinget pedig szerda 19:30, ez a Silverbe található, meg Citrom utcában, és vasárnap 5 órakor. Hát köszönöm szépen, hogy eljöttél és választottál kérdésémre. Most még hallgatunk egy kis zenét. Már is itt vagyunk, amíg ti zenét hallgattatok, addig sikerült a folyosón elcsípjük Szabó Ádámot, DJ Portugát, akivel a múlt hétfő esti fitness diszkón találkozhattatok. Szia Ádám! Sziasztok, köszöntök mindenkit, aki hallgatja a rádiót. Igen, ott voltam jelenlétemmel, emeltem a fitness diszkó amúgy is magasan ragyogó fényét. Egyébként óriási élmény volt, fiúknak tudnám egyébként ajánlani, mert kizárólag lányok vannak. Van egy-két fiú, ők igazából óriási sportemberek, senki se gondolja azt, hogy azért jönnek, mert ott lányok ugrálnak, tájlányok, meg magyar lányok, meg szőke lányok, meg barna lányok, mindenképpen az a fontos, hogy lányok ugrálnak, de ők nem ezért jönnek, hanem azért, hogy jól érezzék magukat, és egyébként ezt hétről hétre megtetik amúgy is a Pécsi Sasokba, de amikor egy ilyen kihagyhatatlan ajánlatot kapnak, egyszerre 3 órán vehetnek részt, gyakorlatilag barátságos összegért, azt gondolom, hogy még több embernek kellene ott lenni, és akkor lenne ez igazán nagyszerű. Mert igazából a zene nagyon keveset ad pluszba hozzá, az én jelenlétem is. A fények azok úgy, ahogy, de azt gondolom, hogy tényleg önmagában az, hogy ilyen fiatal, csinos edzőlányok tartanak edzést, ez nem mindennapos. Vivi, neked mi a véleményed a hétfői fitness diszkóról? Hogy tetszett neked? Hogy tudtad megélni úgy, mint edző? Ha jól tudom, neked amúgy is ez már talán a második ilyen alkalmad volt. Igen, így van. Nagyon szeretem amúgy is az Univitalis rendezvényeket, és most, hogy itt volt velünk Ádám, sokkal jobb volt a zene, a hangulat, és
feldobta az órákat. Ádám, hadd kérdezzem meg tőled, ha ennyire tetszett neked ez az este, akkor mikor fogsz te, mint edző ember részt venni, nem pedig mint DJ ezeken a rendezvényeken? Én azt gondolom, hogy minden csak fokozatosan, nem szabad elkapkodni a dolgot. Először ugye megismerkedtem ezzel a rendezvényen, utána elkezdtem rendszeresen járni, mozogni. Nagyon rég volt ilyenre példa. Most már rendkívül kiválóan tudok futópadon futni 5 kilométert. Ez tényleg óriási eredmény, főleg aki a helyemben lenne és ennyit éjszakázna, szerintem azt tudna, hogy miről beszélek. Edzőként biztos, hogy nem. Azt gondolom, hogy ez igazából elhivatottságot igényel, és nagyon sok időt. Nagyon sok időből nekem nagyon kevés lenne erre a dologra. Amúgy meg nem vagyok ilyen sport iránt elhivatott. Régen fociztam, aztán rájöttem, hogy ez nem jó. Úgyhogy azóta minden tiszteletem a sportolóké, még a focistáké is, de azt gondolom, hogy ezt csak akkor jó csinálni, édesapám azt szokta mondani, és ez talán egy jó példa lesz, hogy akkor jó focistának lenni, hogyha benne vagy a legjobb 11 játékosban az adott csapatban. Hogy a 12. vagy, akkor attól függetlenül már lehet 25. is, nem fog számítani. Itt az edzőknél itt gondolom, itt azért egybe kell lenni a legjobbnak, és az adott területen a legjobbnak. Egyébként ebből úgy érzem, nincs hiány egyébként a pécsisasokban, most legyen szó bármelyik lábfájáról. Egyébként nem tudtam mindent megjegyezni. Tehát van kickbox aerobik, meg Kangoo, meg pumping iron, meg nagyon sok fitbox, nagyon sok minden van, nem tudok mindent megjegyezni, de anélkül is így mély tiszteletem, aki ezt így tudja űzni. Azt megígértem egyébként a Vivinek, hogy az egyik órájára be fogok menni, tehát mint részvevő nagyon szívesen, csak egy fenékkel egy lovat. Köszönöm szépen, Ádám, hogy bejöttél a stúdióba. Most pedig kóstoljuk meg Csepinek az új süteményét, amit az órunk előtt is már nagyon kívány, hogy megkóstoljuk. Addig ti hallgastok egy kis zenét. Sziasztok! Ismét visszatértünk itt a sütemény kóstolásból. Annyira szép ez a sütemény, hogy most már azután, hogy megkóstoltuk, megkérdezzük Cseppelykét, hogy mi is van ebben a finom süteményben. Hogy csinál ezt a sütemény, Csepi? Mesélj erről nekünk valamit. Ez a sütemény egy kakós piskótából és túrókrémből áll, és amellett, hogy finom, az még a jó tulajdonsága, hogy nincs benne cukor, helyette fruktózt használtam, és fehér liszt helyett teljes kérlésű lisztet. Ez azt jelenti, hogy akkor ezt a süteményt cukorbetegek is fogyaszthatják? Így van. És tápértékben nagyjából hogy helyeznéd el ezt a süteményt? Ez nagyon egészséges, vagy hízlal valamennyire, vagy? Hát nagyon alacsony a kalóriatartalma, mert nincs benne cukor, és semmiféle zsíradék sincs benne. És hogyan készül ez a nagyszerű sütemény? Nehéz egyet elkészíteni? Nem. Meg tudnám én is csinálni annak ellenére, hogy nem vagyok egy... Igen, meg tudnák csinálni, nagyon egyszerű elkészíteni. Először a piskótát kell, ott először a száraz összetevőket, a lisztet, sütőport, kakaót összekeverjük, hozzáadjuk a tejet és a tojást, és a végén reszelt almát adunk hozzá, ezt egy tepsibe beöntjük és be a sütőbe. És ennyit kell sütni rajta. Mennyi ideig kell sütni? Hát körülbelül fél órát, 25 perc, 30 percet, és 180 fokon. És utána kivesszük, akkor ez a krém, ez miből tevődik össze? Vagy? És kivesszük a sütőből, kihűl a piskóta, és akkor lehet ráönteni a krémet, és a krémet úgy kell összeállítani, hogy túrót összekeverjük a joghurttal, a tejszínnel, zselatin fixet adunk hozzá, attól áll meg ilyen szépen, és ezt ráöntjük a piskótára. És akkor úgy összességében az egész bevásárlástól így a végéig mennyi időt vesz igénybe, amíg te egy ilyen süteményt összeraksz? Körülbelül 45 perc. 45 perc. És drágák ezek a hozzávalók, ez a különleges liszt, amit beletettél, meg az édesítőszer, ezek sokkal drágábbak, mint egy átlagos sütemény, vagy pedig... Nem, annyira nem drága, mert nem kell bele sok liszt se, és hát egyedül ami drága benne az a túró. Szóval összességében nem drága. Akkor ezt a receptet meg fogom tőled kapni, igaz? Igen. És akkor a rádióhallgatóknak ezt fel tudjuk tölteni a honlapunkra is, Facebookra is, és akkor mindenki megsüteti magának. Zárásképpen még annyit kérdeznék a lányoktól, hogy meséltek nekem arról, hogy mitől más egy ilyen Univitalis rendezvény egy átlagos aerobik órától, mibe tér el, illetve jobb-e annál,
vagy hogy érjek? Na, ezt nem mondanám, hogy jobb. Minden alapóra amúgy nagyon jó. És mitől különleges? Hát attól különleges szerintem, hogy alapból 3 óra van összetéve, 3 különböző óratípus. Egy ember 3 óratípust próbálhat igazából ki, így meglátja, hogy neki mi a legszimpatikusabb mozgásforma, amire később szívesen eljárna. Soknak tartod egyébként ezt a 3 órát? Egyáltalán nem. Tehát akkor végig tudja csinálni ezt is egy kezdő, szerinted? Végig kisebb-nagyobb szünetekkel, persze. Ugye minden edzés, ahogy azt már az előző műsorban megemlítettük, 45 percből áll, 4 óra szünetet tartunk közötte, lehet közben szőlőcukrot fogyasztani és inni, és akkor ugye így követik egymást edzések. Csepelke, neked hogyan tetszenek az Univitális rendezvények? Én is ugyanezeket tudnám elmondani, mint a Vivi, de annyit szeretnék hozzátenni, hogy nem edzeni nehéz, hanem elmenni edzésre nehéz, és hogyha van egy társaság és egy csapat, akkor sokkal szívesebben elmész, mint egyedül. Lányok, ennek őszintén örülök, hogy ennyire tetszik nektek, amit csinálunk. Ez volt az Univitális műsora mára. Találkozunk jövő héten. Addig is kövessetek minket a facebook.com/univitalison, illetve a campusradio.ktk.ptl.hu